király a templomban, aranycsákó a fejében, Magyarország a szívében. És csatakiáltáson üdvözöljük a királyi párt! Megjöttek a magyarok! Reszkedtek a táborok! Királyink, mint az ápor! Megmutatjuk ki a bátor! Megjöttek a magyarok! Reszkedtek a táborok! Királyink, mint az ápor! Megmutatjuk ki a bátor! Pest! Pest! Megye! Az országunk közepe! Szeretnénk körbe invitálni önöket és bemutatni a mi szerény lakhelyünket. Magyarország első királya, István király felajánlotta Magyarországot Máriának. Győzle a huszár! Gyere, futó, futó! Futó, gyere, futó! Isten, adjon erőt! Ez az futó! Nem a huszárok! Mutatjuk a szaunát és a egészségi helyet, ahol szoktunk pihenni. A szép tűzben felmelegítjük a köveket, és akkor ásóval áttesszük ide a szaunába. Meleg is, ha beteszed a kezedet, meg tudod érezni, hogy milyen meleg. Ha rá akarsz önteni egy kis vizet. Húha, hát az itt feljön a De kell szállni, hogy ilyen meleg belőle. Mi szoktunk kb. 10 percig ott bent lenni, és akkor átfutunk ide a szép hideg vízmedencéhez. A háború után majd jönünk ide relaxálni. Háborúban jövünk relaxálni. Ha élsz még. Egyetek!